Ha van még olyan személy körülötted, akit nem üdvözöltél, adjál tiszteletet neki, üdvözöld, és utána foglaljatok helyet. Talán 2 hónapja voltam utoljára a Hitparkban, de úgy voltam vele, hogy most már el kell, hogy jöjjek. Az a helyzet, hogy egy műtéten estem át, de erre már egyébként 20 éve készültem, de az utolsó 4 évben volt ez halaszthatatlan. Már a járvány előtt Németországba azért utaztam ki, hogy megvizsgáljam, hogy rossz indulatú vagy jó indulatú, de mondták, hogy jó indulatú. Ezért úgy gondoltam, hogy várni lehet, de nem lehetett várni, úgyhogy ezen estem át. Utána volt igaz egy komplikáció, de erről nem akarok beszélni, majd egyszer máskor, de az a lényeg az, hogy élek. És épülök. Még teljesen nem töltöttem ki a felépülési időt, amit az orvosok előírtak, de ezért türelmet kérek, nyilvánvalóan nem fogom magamat annyira erőltetni, mert nagyon szeretném, hogy fizikailag minden szempontból az erő visszatérjen, de ne aggódjatok, egyébként jó állapotban vagyok. Nagyon szépen köszönöm az imáitokat, nagyon-nagyon-nagyon éreztem a imákat. Különösen egy kritikus helyzetben. Foglaljatok helyet. Éreztem egyébként, hogy a sátán meg fog támadni. Az operációtól nem annyira tartottam, de utána előtte mondtam, hogy de egy dologtól tartok, és sajnos ez beigazolódott. De hála Istennek, hogy itt vagyok. De az a meggyőződésem, ugye kórházban, különösen az intenzív osztályon sokat lehet tanulni. Látni az emberi nyomorúságot, kiszolgáltatottságokat, időseknél, fiataloknál egyaránt. Nagyon tisztelem azokat a testvéreimet, akik a kórházba járnak, és hirdetik az evangéliumot az embereknek. Hát ott sokan megnyílnak, azt én is tapasztaltam, engemet is hívtak be különböző kórtermekre be, hogy beszéljek a világ végéről, sátánról, hogy hol van a sátán, hogy van. Tényleg vége lesz-e a világnak? Úgyhogy nagyon sokan megdöbbentek azon, nagyon sokan, ugye nyilvánvalóan olyan dolgok történnek a Földön, hogy nagyon sokan elbizonytalanodtak, illetve gondolkodnak, hogy hogyan tovább, különösen ugye, akiknek vannak gyermekeik, unokáik, nagyon-nagyon mély aggódalom van a lelkükbe, szívükbe, és hát ezért nagyon fontos, hogy a keresztények helytálljanak, betöltsék azt, amire az Isten elhívta őket, a személyes üdvösség mellett. Rendkívül fontos, hogy minél többen hallgassák, és nyilván azért imádkozunk, hogy el is fogadják az evangéliumot, mert nincs más menekvési lehetősége az embereknek. A nagyon-nagyon közelgő Isten ítélete elől, mint a megtérés, újjászületés és Istenben való járás. Óriási áldás az egyház, és nagyon fontos, hogy az egyházat védjük, a gyülekezeteket védelmezzük, mert nagyon nagy érték, hogy az emberek üdvösséget találnak, és megtapasztalják valóságosan a názáreti Jézus Krisztusnak a szabadító munkáját, gyógyító munkáját. Úgyhogy a nehézségek közepette sok ilyen jelet és bizonyságot is megtapasztaltam, és bátorítást kaptam közvetlenül Istentől. Tudtam azt, hogy
hogy mondja, gyakran idézzük, hogy Isten szeretőknek minden javukra válik. Nyilvánvalóan bizonyos intenzív élményeket idő még feldolgozni, illetve nem lehet róla beszélni, nem tud beszélni az ember úgy, hogy ne élje át még egyszer, úgyhogy az embernek sokszor még meg kell erősödni érzelmileg, lelkileg, hogy bizonyos megtapasztalásokról tudjon beszélni az ember érthetően, világosan. De az a helyzet, hogy én is tanultam ebben az időben, látom, hogy milyen törékeny az ember, egyik pillanatról a másikra szinte szétmorzsolhatja az emberi életet a nehézségek, de hála Istennek, hogy nem szabad megijedni és félni, mert a legnagyobb helyzetben is nagyon felszabadul, amikor a test már nem működik, a Szentléleknek a jelenléte még nagyobban felszabadul, és megtapasztaltam, hogy a Szentlélek elevenít. Úgyhogy nagyon köszönöm a támogatást és a helytállást, mert azt látom, az a tapasztalatom most itt a szellememben, hogy nagyon jó munkát végeztek a testvéreim, lelkészek, pásztorok, jó állapotban a gyülekezet, és ez öröm számomra. Hogy minden ellenkező híresztelés ellenére nem egyszemélyű a híd gyülekezete, nálam nélkül is meg tud állni a gyülekezet. De azért még itt akarok lenni egy darabig. Sok a munka. Ezért gondolkodtam, illetve vizsgáltam, miről ne várjatok most hosszú beszédet tőlem, bár néha nem tudom abba hagyni, de szóltam, hogy jelezzenek, vagy írjanak látom a perceket föl, hogy meddig fogok beszélni. De imára szeretnék elsősorban buzdítani benneteket, mert azt hiszem, látjátok, hogy annyi gond, annyi probléma van, hogy a legfontosabb ma, hogy hatékonyan imádkozzunk. Úgy, hogy Isten hallgasson meg bennünket. És ezt a legfontosabb vizsgálni. Az elmúlt időben nagyon sokat olvastam én is a Zsoltárok könyvét, mert a Zsoltárok alkalmas arra, hogy az Istennel való személyes közösséget megerősíti és magasabb szintre emeli. Mert szinte minden élethelyzet, ott a maga, amiben született a zsoltári kijelentés, megtalálható a Bibliában, és ez is mutatja azt, és bátorítást ad mindannyiunk számára, hogy nem szabad megijedni a nehéz helyzetekben sem, és azt gondolom, ha nem ijedünk meg, továbbra is megőrizzük a szellemünkben az Istennek az imádásának a szellemét, akkor egészen biztos, hogy Isten segíteni fog. Vannak olyan helyzetek, voltak nálam is, csak a utalás, hogy csak a názáreti Jézus Krisztusnak a nevét lehetett órákon keresztül mondani, mert többet nem tud az ember mondani, hogyha olyan az ember teste, de hatalmas az Úrnak a neve, és a név az mindig lehozza az Istennek a jelenlétét.